Györfi Rita, a Központ Jász-Nagykun Szolnok megyei vezetője elmondta, a mai napon lejár a védők vezetőség mandátuma. Ma új vezetőséget választanak, és egy tréninget is tartanak. Jelenleg fogja lemondani a Karcagvárosi Diákönkormányzat vezetőségi tagjai, tehát most ért véget a mandátumuk, és ezzel egy időben pedig meg is választódik az új mandátum, az új vezetőségi tagok fognak megválasztódni jelenleg. A diákönkormányzat szerepe az, hogy összetartsa a városban lévő diákokat, és hogy képviselje a diákok jogait. A Városi Dök saját eseményein túl a Diriné által szervezett programokhoz is kapcsolódik. Jelenleg azt tudom mondani, hogy a Karcagvárosi Diákönkormányzat csak saját eseményeket valósít meg, illetve a Dérinének, a Dérinével működünk együtt, az ők eseményeikre szoktunk kitelepülni. Az idei év első nagy rendezvény a mai záró rendezvény, de az új vezetőség egy tavaszváró bulit is szervezni fog. Az idei első nagy rendezvény az most igazából a záró tréningje lesz a Karcagvárosi Diákönkormányzathoz tartozó dökösöknek, és utána meg majd az új vezetőség találja ki, hogy milyen programokat fognak megvalósítani, de szerintem egy ilyen tavaszváró buli biztosan, hogy bele fog majd férni. A védők tagjai az iskolai házirendbe is bele tudnak szólni, valamint képviselik társaikat a fenntartókkal szemben, de kapcsolódnak a megyei szervezet munkájához is. A városi szervezeteket folyamatosan felkeressük, és a városi szervezetek is folyamatosan felkeresnek minket, azért, mert nyilván így tud működni, tehát azért támogat igazából minket a Karcagvárosi Önkormányzat, hogy a Karcagvárosban élő a fiatalokat és a szervezeteket is összetartsuk. Tehát, hogy folyamatosan e-mailezgetünk, folyamatosan meghívjuk őket rendezvényekre, és ez így oda visszaműködik. A városban a Kifli, a Karcagvárosi Ifjúsági Lurkó irodában várják a diákokat a Városudvar egy szám alatt programokkal. Szabó Krisztina Éva, a védők elnöke számára nagyon jó érzés volt a szervezetben dolgozni, és az, hogy a gyermekek eljöttek a programjaikra, ahonnan boldogan mentek el. Én nagyon örültem annak, hogy tudtunk többnapos programokat is szervezni, mint például a Döktali, ami a Varró István kollégiumban volt, és az szerintem nagyon jól sikerült. Többször tudtunk kitelepülni, és ugye a Dököt is népszerűsítettük, és szerintem felkeltette a diákok figyelmét. Nagyon örült a több napos programoknak, amit szervezhettek a vezetőséggel, akiknek tagjai most érettségiznek, így ők nem folytatják a Dök munkáját. Az elnök 9-es, így ő újraindul a választáson, mert szeretné folytatni a megkezdett munkát, és vannak még ötletei, amelyeket szeretne megvalósítani. Szerintem egy nagyon jó évet tudtunk lezárni, és remélem, hogy a következő vezetőségnek is ilyen jó lesz a éve. Én újra jelöltettem magam, szóval remélem, hogy megválasztanak a következő mandátumba is. A rendezvényen jelen volt Szepesi Tibor polgármester is, aki köszöntőjében kiemelte, hogy a diákönkormányzat mára jól és szervezetten működő egység, akik a fiatalokhoz szólnak és közösséget építenek Karcagon. A városvezető megköszönte a leköszönő vezetés munkáját, hiszen sok élménnyel gazdagodtak a fiatalok az általuk szervezett programokon, és jó munkát kívánt a megválasztásra kerülő új vezetésnek.